Hát nekem nagyon kellemes csalódás volt ez a Liszt Ferenc év, mert általában az ilyen emlékévekre az a jellemző, legalábbis ahogy én eddig megfigyeltem, hogy vagy átesünk a ló túloldalára, tehát ott van egy méltán híres hazánk fia, akivel aztán túlságosan sokat foglalkozunk, vagy picikét egy oldalon foglalkozunk vele, tehát az önmagában nem baj, hogyha megemlékezünk róla, hanem hogy a megfelelő dolgokat kapaljuk ilyenkor elő. Tehát, hogy ne az legyen, hogy amúgy is unalomig ismert műveket hallhatjuk aztán orba szájba, hanem hál' jó Istennek a megfelelő repertoárokat állították össze az arra kijelölt emberek. Tehát ez egy jól sikerült emlékév. Az én szerencsém, hogy egyébként nekem Liszt nagyon kézreálló zenéket írt, és könnyű az én megközelítésem, az egyik számomra legkönnyebben emészhető zeneszerző, de ez az én személyes szerencsém, tehát nem látok ebbe semmi különlegeset. Így alakult. Van aki Mozarttal vagy akár Bachal járt ugyanígy. Minden helyszínnek van egyfajta hangulat, ahol olyan a hangulat, ahol kellemes a hangulat, ahol jó a hangulatot, én is jól érzem magamot, én is máshogy játszom. Vannak olyan helyek, ahol valami miatt, ez nem meghatározhatatlan, hogy miért, egy picit feszültebb, egy picit idegesebb, egy picit hűvösebb, ott én is így reagálom, tehát ott, de ez nem azon múlik, hogy mi ez a helyszín. Az egyébként az tény és való, hogy nagyban
az ilyen nagy koncerteket magamban így lepörgetem, tehát játszottam egészen nagy koncertterembe is, mondjuk az Egyesült Államokba, és az ember így elsőre azt gondolná, hogy ott milyen feszült lehet az ember, és tény és való, hogy viszont amikor itthon játszottam a Zeneakadémián, akkor ott sokkal jobban izgultam, hogy mi lesz a visszhangja annak a koncertnek a zeneakadémisták körébe, de a zeneiskolák ebből a szempontból már csak azért sem ilyenek, mert én is zeneiskolában tanítok, tehát én ilyenkor egy picit otthon érzem magam, úgy érzem, hogy hazajövök, bármelyik zeneiskola ilyen is a koncertterem. Van kapcsolat, tehát anélkül nem is lenne jó. Hát nagyon, nagyon ritka az olyan koncert, amikor ez a kontaktus nem jön létre. Inkább lejön egy, ugyebár ugye nem egy darabot zongorázik el az ember, lejön az első darabnak a fogadtatásából, hogy akkor egyáltalán, amikor bejön az ember, akkor hogyan állnak hozzá, lejön egy pillantásból, egy tekintetből, amikor legelőször meghajlok, végignézek én is a közönségen, látom, hogy hogyan fogadnak, akkor egy picit más. De ebből sem lehet messze menő következtetéseket levonni, mert volt olyan koncert, amikor kinéztem magamnak egy figurát, aki olyan hűvösen és távolságtartóan állt hozzám. Legalábbis én így éreztem, és a koncert után derült ki, hogy nagy rajongom, és egyébként nagyon szereti, az majdnem minden koncerten már ott van. Akkor tudjuk meg, hogy mit ad az embernek a zene, hogyha éppen nélkülözni vagyunk kénytelenek, akkor azt hiszem mindenki rájön, hogy mit ad az embernek a zene. Ezt mindenki maga tudja, tehát szerintem nagyon, nagyon kevés olyan ember van, akinek úgy telik el egy napja, hogy bármilyen formában ne találkozna a zenével. Nem lehetne úgy elviselni. Mindenhez szükség van a zenére. Valóban ez egy ilyen nem csak a szlogen szintjén működik jól, de és valóban egy nagy alapigazság, hogy ahol véget érnek a szavak, ott kezdődik a zene. Szerintem még a zenén túl is van egy ilyen része ennek az egésznek, de nem érdemes ezt boncolgatni, ez hozzátartozik az életünkhöz, és ez nem azért, mert ezek nagy szavak, hanem mert ez az igazság.
Thank you.